Marcaliban születtél 1931. május 29-én, tehát ha úgy tetszik, nagy idők tanúja vagy. Milyen családban nőttél fel? Hogy telt a gyermekkorod? Nagyon szegény családban nőttem fel. Egy éves lehettem, amikor ők elköltöztek Nagyatádra, és én ott nevelkedtem, ott nőttem fel. Minden gyerekkor az enyém is tele volt szépséges izgalommal. Annak ellenére, hogy rengeteget éheztünk, a szószoros értelemben, ugye hát 30-as évek végén a háború alatt, de ilyen fontos gyerekekkel általában reggelt estig játszottunk, amíg munkában nem fogtak bennünket, télen meg iskolába jártam. Én nagyon szerettem iskolába járni. Elég hamar rájöttem arra, hogy képkészítő akarok lenni. Ezt a képzőművész szót nem szerettem, hogy ez egy elég csúnya tükörpontítás. Képkészítő akartam lenni, rajzoló, rajztanár. De hát az jóval később derült ki, hogy hogyan lehet pályára állni. 1946-ban. Csináltam egy szobrot, egy Rákosi Mátyás szobrot, amit éppen áll és beszél. Megcsináltam gépből, becsomagoltam, beletettem egy dobozba, becsomagoltam, ráírtam, hogy Rákosi Mátyásnak Budapestre. Ennyit, többet nem tudtam arra, hogy hova kell küzdeni. Ennyit. Elvittem az állomásra, posta akkor még nem volt, 1946-ban. Elvittem az állomásra, és a vonatra feladta. Fölment Budapestre a csomag, és két hét múlva jött egy válasz a Rákosi Mátyás titkárságáról. Nekem írtak egy levelet, amiben volt 400 forint, akkor volt újabb forint, meg egy levél, hogy milyen fantasztikus a lenyűgöző ilyen tehetséges fiatalember is, hogy utazok Budapestre, itt a pénz az útiköltségre, jelentkeznek, itt a vét, és itt megadták a címet, és akkor majd elhelyeznek engem egy népi kollégiumba. És így a Műszaki Gimnáziumba kerültem, és bejártam egy teljesen klasszikus, normális utat. Én még Szépmest Liceumba kerültem. Somogyi József volt a mestered ott József már. József volt, igen. Ő egy fantasztikus ember volt, Isten nyugasztalja, fantasztikus személyiség volt. Nagyon nagy szobrász volt, és nagyon szeretett engem. És egyszerűen megfogott a gravancomnál fogva, hogy kiemelt a tudatlanságból is, felemelt a művészet csodálatos oltárára, föltett engem. Fantasztikus dolog volt a négy év, fantasztikus élet volt a négy év, amit vele töltöttem. Elképesztő. Innen egyenes út vezetett gyakorlatilag a képzőművészeti főiskolára? Igen, egyenes út vezetett, mert hát ugye négy év után kiderült, hogy hát rólam kiderült, bármilyen szerintem hangzik, hogy van a képességeim, persze simán felvettek. Annak nem volt következménye, hogy te 1956-ban a forradalom idején nemzetőr voltál? Hát úgy kezdődött az egész, hogy október 23-án egész nap üléseztünk a főiskola nagytermében, mert híre jött, hogy a Petőfi körben valamilyen nagy vita van. Emlékszem, én fölálltam, és azt mondtam, de hát jönnek a hírek, mert az utcán vannak a diákok. Mit töplengünk, mit is vitatkozunk. Már mindenki kimegy az utcán, megint elindult a tüntetés. Abban a pillanatban fölpattant az egész terem, és egy emberként kitudott az utcára az egész képzőművészeti egyetem. 11 óra körül hazamentem a parlamenttől, hazagyalogoltam, és akkor éjfél után arra ébredtünk, hogy hallanak ágyülövéseket. Rémülten rohantam ki az útvarra, és jöttek a hírek, hogy a rádiónál lőnek. És akkor azt mondtam, hát azonnal mennem kell. Összeszedtem a ruhámat, és indultam a városba. Közelértem a Margréti Pesti hídfőjéhez, akkor az történt éppen, hogy a tömeg hol benyomult a Honvéd utcába, hol kihúzódott. Hogy éppen odaértem, amikor megszólt a gépágyú, beleengedtek egy sorozatot a tömegbe. Az oroszok, rémült orosz katonák, és hát ott iszonyatosan fröcskölt a vér a hátfalakra, ember testrészek, szörnyű dologban. Szóval akkor ilyen, találkoztam először magával a forradalom iszonyatával, beleengedték a sorozatot az emberek közé, akkor szétnyílt ez a tömeg, meghalt egy csomó ember, rögtön utána újra összezáródott. Fantasztikus volt. Amikor október 27-én Nagy Imre bejelentett, hogy győzött a forradalom, mi a képzőművészeti egyetemen ugye gyűléseztünk, és telefonáltak a képzőművészek szövetségéből, a Kertész utcából, hogy oda kellene mennünk, mert valami rettenetesen nagy baj van.
mindenkit leávasoznak. Állítólag éppen a Barcsai Jenő állt fel és mondta, hogy barátaim, hát próbáljunk emberi módra viselkedni, és elkezdtek üvölteni ezek az alkok, hogy fogd be a pofát, te is ávós Bérenc vagy, Barcsai. És miért álltunk ott, oldalt döbbente. Mint ahogy a szovjet filmekben ez van a nagy forradalom. Felálltam az asztalra, és újra ránéztem a tanáraimra, és akkor mondta, hogy már tessék tudomásra venni, hogy itt nem lesz kommunista akasztás. Itt demokrácia lesz, több rendszer és minden, ami a demokrácia tartozik, de nem lesz kommunista akasztás. Képzeljétek el, hogy olyan ováció tört ki, mindenki annyira megkönnyebbült, hogy hát az a tiszta igazság, hogy nem szabad, hogy oda fajuljon, hogy kommunistákat akasztanak, és üldöznek, és kivégeznek, és lincselnek meg. Ez mentett meg engem később. Én is így gondoltam, a kollégáim is így gondoltuk, hogy persze, hogy a tanárainkat meg kell védeni. És persze, hogy hittünk a szocializmus fantasztikus szépségébe és igazságába. Ezt úgy hívták ezt a telepet valahogy Pécsvárad ipartelep. Én itt kezdtem el követ faragni, amikor Pécsváradra kerültem, és hát akkor készült ez a szobor is, ami itt áll. 2006-ban készült, mert akkor volt a jubileum. Szoborban mondtam azt, amit én 56-ról gondolok. Azt, hogy ez egy gyönyörűségesen szép szakrális történet volt. Halottakkal, a drámákkal, tragédiákkal együtt is gyönyörű szakrális történet volt. Ezért maga a szobor azt a szépséget, a tisztaságot demonstrálja, hogy alatta pedig egy oltár van, ez maga az alatta lévő köz, egy oltárkő. Tehát ilyen értelemben teljes mértékben a szakrális szobor. Ezt én magamnak csináltam, úgy gondoltam, hogy ha érdekes, akkor majd valaki használni fogja. De nem érdekel senkit. Szóval elkészült is az itt át. Ez egy raktározó telep. Nem a saját helyén van. 50 sincs a saját helyén. Nem a saját helyén van. Ez a fajta szentséges, szakrális megfogalmazás senkit nem érdekel, szerintem. De lehet, hogy tévedek. Sőt, hát a szobor az kőből van, itt áll, soha nem fog tönkölni, nem fog elhúbodni. Ez akkor, ha én nem tudok, akkor is lesz ez még, és majd találod neki valamilyen helyet. Előbb-utóbb. Diplomád átvétele után rádöbbentél, hogy semmit sem tudsz a szobrászatról. Tudtam, hogy kell mestert kerestem, nem tudom a szakmát. És akkor elmentem a Makrészhoz, és Makrész azt mondta, hogy persze, gyere öregem, én elvállalok, még fizetek is neked, soha nem fizetett. Én csak az ő szobrait csináltam 2 éven keresztül. Tőle tanultam meg a kortárs szobrászat alapállását, ahogyan ami autentikus volt a 20. század második felében. Életed helyszínei, aktivitásod, terepei aztán gyorsan változtak. Előtérbe került művészeti, közéleti, művészet szervezői tevékenységed az 1958-ban életre hívott fiatal képzőművészek stúdiójában. Igen. Aminek egyébként 64 és 67 között elnöke is voltál. A fiatal művészek stúdiója az a művészeti alapnak volt egy ilyen alvállalata. Azért hozták létre, hogy a pályakezdő fiatalokat segítsék, kapjanak ösztöndíjat, munkalehetőséget, műterem lehetőséget. Úgy lettem a stúdiának egyébként, hogy közfelkiáltásra választottak meg, és engem behivatott az Attila György, és szó szerint ezt mondta, hogy csinálnak már valamit, ezt már nem lehet elviselni, ezt a sok vé hülye mennyi szart csinál. Valami újszerit csináljanak. Adok rá pénzt. A Szilárd György, ő volt az alapigazgatója, az én közvetlen főnököm. A Fiatal Összeg stúdiójának évi 70 ezer forint volt az ösztöndi kerete. Képzeld el, 2 millióra emelte fel a Szilárd György. Mindenki kapja ösztöndíjat, akinek csak kell. És azt mondta, hogy ebből a Fiatal Művészek stúdiójából csináltak egy igazi nagy szervezetet. Hát így kezdődött a Fiatal Művészek stúdiója.
Ami aztán egy előzsűrizésmentes kiállítás kapcsán nagy viharokat kavart. Először volt egy zsűri nélküli kiállítás. Tehát megegyeztünk a Szilárd Györggyel, hogy nem lesz zsűri. Azt állítunk ki, amit akarunk. Óriási cirkusz lett belőle. Mindenki. Először állítottak ki az absztraktok. Addig ők tiltottak voltak. De hát a szakma azt mondta, hogy ez fantasztikus. Föllélegzett a magyar képzőművészeti kultúra. Hogyha mi úgy beszéltük meg, hogy egy év múlva újra fogunk egy ilyen kiállítást csinálni. Igen, ám csak, hogy 67-ben jött a Brezhnev doktrína. És az azt rájött, hogy a tűzzel játszik, amit belünk csinál. A Szilárd György beivatott bennünket, ő volt a főhatóság, és mondta, hogy fölment az egész vezetőséget, engem kirúg, és hát ilyen botrány nem lehet csinálni, amit mi csináltunk. De így lett a legvége. 1960-tól majdnem 10 évig éltél a Százados úti művésztelepen Budapesten. Igen. Milyen volt itt az élet? Elég korán családot alapítottam, és a Képzőművészeti Egyetem kollégiumában laktunk a családom, a feleségemmel és a két gyerekemmel együtt is. És akkor 1956 után megörült a Százados úti művésztelepen egy lakás és egy műterem, és akkor a minisztérium nekem adta. Hát az én számomra ez nagyon nagy jelentőségű volt, mert hát a mesterem ott lakott, és kitűnő, és tiszteletre mért a művészek laktak. Nagyon szegények voltunk akkor, amikor oda kerültünk, elképesztően szegények. Annyira szegények, hogy annyira nem tudtunk megélni a feleségemmel és a két gyerekemmel. Hát, hogy pénzt tudjak keresni, ezért kitaláltam azt, hogy műanyagból, poliészterből női bizsukat gyártottam. Óriási szenzáció lett. Emlékszem, amikor bevittem a Rothschild butikba, megállt a forgalom. Azzal egy csomó pénzt kerestem, az a baj történt, hogy a feleségem allergiás volt a acetonra, ugye acetonnal kell ezt higítani és tisztítani, és az egész testet ellepte a kiütés. És az orvos megvizsgált, és azt mondta, hogy mindent el kell tüntetni a házból, amit ebből a műanyagból van, mert attól kap allergiát. Ez a Százados úti művésztelep, nagyon híres művésztelep. Úgy tudom, hogy 30 műtermes lakás van itt. Ez az első világháború előtt épült. Úgy építette a fővárost. Én aztán itt a családommal együtt elég hosszú időt töltöttem. Körülbelül a 70-es évek elején mentem el. Nem innét, nem költöztem el, hanem hát elkezdtem dolgozni Villányban is. Magában ragadott a képzőművészet, maga a szobrászat, és azért úgy a fiaim felnőttek, és akkor kiléptem ebből az egész történetből. Abban az időben, amikor itt laktam, kerestem, hogy meg tudjak szólalni. Tehát az ember kikerül az egyetemről, az akadémiáról, és fogalma nincs róla, hogy mit kell csinálni. Csak úgy sejtései vannak, amivel hát azért is mentem el én Villányba, mert nem jött ki semmi. És azt gondoltam, hogy a baj forrása az, hogy én itt élek egy fővárosban, hogy arra van szükségem, hogy egyedül legyek. És így kerültem a Villányba, hogy a hegyen egyedül álltam a kő mellett, mert a kalapáccsal a kezemben. Pályát kezdetén lírai, figurális szobrokat alkottál, de már ekkor érdekelt az emberi test, mint vizuális objektum. Elég hamar rájöttem, hogy saját magamba kell kiindulni. Nem próbálkoztam azzal, hogy olyan szobrokat csináljak, amik éppen készülnek a világban. Nem érdekelt. Mindig úgy gondoltam, hogy valahol a lelkem mélyén, a gondolatai mélyén rejlik egy olyan kis sírányból szobrot lehet csinálni. Abban az időben is így volt. Csak egyszer nem találtam meg azt a hangot, amelyikre azt mondtam volna, hogy na ez az, ami engem érdekel, és ez az, ami az én hangom. Egész addig nem, még a Kolányi Szanatóriumban nem kerültem. Ott találtam meg. 1968-ban a Kossuth-díjas tüdőgyógyász Kovács Ferenc felkért, készítsd el az általa fotogrammetriai eljárással
feltérképezett lélegző emberi mellkas térbeli légzésfunkciós modelljét. És az Országos Korányi TBC és Pulmonológiai Intézetben ilyen légzésfunkciós modelleket kezdtél készíteni. Elmentem tüdőszűrésre, és fennakadtam, találtak a tüdőben egy foltot, amiről aztán kiderült a Korályi Szanatóriumban, hogy egy gyerekkori fertőzés volt. Magát a meggyőzött, hihetetlen. Én ezért hiszek a gondviselésben és a elrendeltségben. Nagyon sok olyan epizód van az életemben, ami nem tudok másképp mondani, mint azt, hogy én ki lettem választva valamire. Találkoztam a Kovács Ferenccel, neki volt egy nagy leleménye, ez a légzésfunkciós szisztéma, amit szeretettel a komputerekkel megcsináltatni, de azt mondták a kibernetikusok, hogy borzalmasan drága lenne olyan gépet csinálni, ami az végre tudja hajtani. Olcsóbb egy tüdőbaj és szobrász. De így kerültem hozzá. És miután kiderült, hogy nem vagyok beteg, ellenben annyira lepusztult a szervezetem, annyira legyengült és sérülékeny szervezetem, hogy életveszélyben vagyok. Csinálj meg neki a modelleket, és egy év alatt engem föltáplál, fölpumpál, helyreállít. Szó szerint ezt mondta. Elkezdtem dolgozni, hát ugye ez a második munka, nem az első ilyen munka elkészült, akkor rádöbbentem arra, hogy csoda történt, hogy a Teremtő beleszólt az életembe, hiszen évekig csak killódtam a bizonytalansággal, a kétségekkel, és megmutatta nekem az utat, hogy merre kell járnom szobrászként. A Jóisten adott nekem egy szemet. Látom a világot olyannak, amilyen. Látom az emberi testet olyannak, amilyen. A szobrász emberi alakkal operál, dolgozik, az emberi alaknak gesztusai vannak. És az a gesztusok általában elviszik a gondolatot olyan irányba, amit a szobrász nem is akar. Valamikor lejött az első modell, kiderült, hogy nincsenek gesztusok, csak maga a gyönyörűségesen szép valóság. Semmi más nincs. És én azóta ezen az úton járok. Tehát a másik szobrban, én büszkén mondom, hogy a Kogárdi üteményben két szobrom van. A másik az egy sokkal későbbi, de pontosan ugyanerről szól, hogy a maga az emberi test, maga a természet, a világ leggyönyörűbb vizuális objektuma. Csak nagyon nehéz ezt láthatóvá tenni, mert tulajdonképpen láthatatlan. Az igazság az, hogy amikor ezek a munkák elkészültek, ezek előtt az 69-ben, és a fényesadó teremben kiállítottam őket, óriási volt a szakma reagálása. Mindenki azt mondta, hogy ez világra szóló produkció, ez a 10 szobor. Talán ebből lehet levezetni azt a kerettémádat, nem tudom, mondhatom így, ami a genezis. A genezis azért más volt. A genezis az a kézről szól. Persze, ebből levezethető, tehát én mindig megmaradtam ugyan ezen az alapállásnál, hogy az emberi test szépsége, a világ mindenség szépségéhez hasonlítható, máshoz nem. A Teremtő maga az a világ mindenség, benne rejlik. És a saját képmásra az emberi test a mindenség tükörképe. Az emberi kéz is. Tehát ebben az értelemben igen, ugyanezt tartozik. De azért azt kell neked mondanom, hogy én azért kezdtem el, egyrészt Paks miatt kezdtem el a kézzel foglalkozni, hogy amikor Pakson jártam is, egy napot eltöltöttem az atomerőműbe is, szembesültem azzal, hogy tényleg a mindenség energiája az atomenergia. A mindenség energiája csapója meg a emberi tudományt. Én úgy kerültem ide Paksra, hogy volt egy nagyon kedves építész barátom, a Várdágy Péter. Amikor úgy döntöttek a beruházók, hogy a műszaki főiskola aulájába
lépcsőházába kell egy szobor, akkor engem felkért a Vállagy Péter, hogy készítsen valamilyen tervet. Megmutattam a műszaki főiskola akkori igazgatójának, és megnézte, és úgy mosolyogva, de kedvesen mosolyogva azt mondta, hogy hát tudod, az olyan, ahogyan a Móriczka elképzeli. És azt mondta, hogy öregem, figyelj ide, én nem akarok neked mesélni, elintézem, hogy engedjenek be téged az erőműbe, hogy lássad élőbe a plutónium rudakat, lássad a kutat, amiben a rudakat tárolják, egyáltalán lássad magát az atomerőművet. Egész napot itt töltöttem az erőműben. Valami elképesztő élmény volt. És akkor hazamentem, és csak éjszakákon keresztül nem tudtam aludni, még el nem jutottam odáig, hogy de hát ez, ami itt folyik az erőműben, és nyilván ma is, ez tulajdonképpen a teremtéssel analóg. Akkor eszembe jutott a világ egyik leghíresebb festménye, a Michelangelo Sixtus kápolnájában, amikor Isten teremti Ádámot. Beugrott nekem ez a kép, hogy tulajdonképpen erről van szó, hogy itt, ha vizuálisan akarom én ábrázolni azt, ami az atomerőben folyik, a Teremtő Isten kezét kell ábrázolni. Abban az időben itt találkoztam én az Antonioni Blue-Up Nagy-Test című filmjével, amelyek ugye arról szól, hogy a Blue-Up effektus, a nagyítás egy határon túl megváltoztatja a világot. Az Antonioni film erről szól. És azt gondoltam, hogy ezt a Blue-Up effektust kéne felhasználnom, tehát egy emberi kéz részletei végtelenül nagyra kell nagyítani, és ez a nagyítás során gondolatilag átlényegülve az Isten kezébé válhat. Többenetes dolog a nagyítást. Antonioni ebben a filmben egy filozófiai állítást demonstrált, hogy a nagyítás során a valóságnak olyan részei láthatóak válnak, amik ott vannak, de nem láthatóak. És én erre operáltam. Tehát ebben ez a kettő effektus van, a nagyítás, és a motivum az a teremtő keze. Művészet és természet kapcsolatát mélységeiben meghatározó térré vált a művészek számára 60-as évek végén Villány. Hogyan jött ez létre, ez az alkotóterep? Kik és miért hozták létre? Egy világjelenség volt, akkor európai jelenség. Nem Magyarországon kezdődött, hanem Ausztriában. A művészek egy része belefáradt a galériák diktatúrájában, hát ma is a galériák diktálnak. Oly mértékben elanyagiasodott a műtárgykereskedelem, hogy volt egy-két ember, akik azt mondták, hogy ezt nem lehet kibírni, hogy minden pénzét esznek. És kitalálták azt, hogy egy elhagyott kőbányába összegyűlnek, és azt csinálja mindenki, amit akar. Aztán fotótűzként elterjedt az egész világon, hogy a Magyarországon is így terjedt el, hogy a Rétfalvi Sándor volt az első, aki egy ilyen művésztelepet a Villányban létrehozott. A Villányi művésztelep létrejöttében a motiváció egyértelműen az volt, hogy az akkori úgynevezett szocialista, realista művészettel szemben, vagy attól eltérő módon teljesen szabad művészetet csinálni. Akkor a hivatalos hatalom hagyta, hogy a művésztelep éljen és virágozzon. Együtt igyatok, mert ugye a szimpózion szó... Együtt inni. Igen. Hát pontosan szóval Aszil csak hallgatalankosan hagyta, akik igazán hagyták, azok a Baranya megyei önkormányzatnak a vezetői voltak. Először gyalakodva nézték ők is, aztán rájöttek, hogy ez nagyon érdekes, és még egyre több, jobban pénzt is kezdtek adni. Így virágzott, így lett a 70-es évek végére egy elképesztően nagy jelentésű nemzetközi műhely, így vált. A domboldalon nyílik a gyönyörű virága, csak itt nyílik a szalmavirága, kék szalmavirág. És mi úgy dolgoztunk, értünk, hogy virág volt a fülünk mellett. És mellettünk volt a boros üveg. Hát ez ugyanaz, mint amit a hippik csináltak. Hát az a különbség, akik idejöttek, az a többsége nagyon keményen dolgozott. Egy-két év után tódultak az emberek,
Mert ez elképesztő látványosság volt. Az emberek megéreztek, hogy itt a szabadság, hogy sugározza az a hely. Nem csak a lányok, a látogatók is megérezték. Te voltál az első művész, aki a Katlan közepén faragtad a szobraidat, és az egész bányát, mint egy kiállító teret használtad. Én azért jöttem el villányba, egyrészt az egyik oka az az volt, hogy addigra én teljesen kiszorultam a szakmába. Másrészt meg azért, mert meg akartam találni, hogy mi a, ami motivál bennem, mitől hozom létre a szobrokat. Tulajdonképpen nekem ez volt a programom, azért csináltam először, első 3 évben ilyen automatikusan faragott kavics szobrokat. A Kolumbusz tojása volt az első? Az volt az első, igen. Tehát én eljöttem a villányba úgy, hogy semmiféle elképzelése nem volt. Kő volt, és volt egy kalapács, meg egy-két véső. Egy darab kő. És akkor nekiállt, elkezdtem kalapálni, és ugye 2 hónap után rájöttem, mit akarok csinálni. Egy ilyen tojás formát, amit fel akarok állítani valamire. Azt az ősi késztetést kerestem, amiért az ember valaha évtizedekkel ezelőtt is követ vette kezébe, és elkezdte csiszolgatni. Ugyanazt kerestem magamban. Tehát megtaláltam a fontos utat ezek a testszobrokkal, de nem értettem őket. Folyik itt még ilyen alkotó munka, vagy a telep már nem működik? Úgy tudom, hogy nem, egyáltalán nem működik. Ez most a szabadtéri múzeum. Amit én nagyon sajnálok, mert valami fantasztikusan gyönyörű hely, most is azt mondom. Elképesztő a monumentális az amfiteátrum. A munkákról, ezekről azt érzi az ember, hogy itt tombol a szabadság. De ma sem ártán az, hogy a szabadság érzését kapják az emberek. Nem értem, hogy mi a tulajdonosok, a vezetők miért nem érzik, hogy ezt tovább kell folytatni, hogy a fiatalok újra megéljék ezt a fantasztikus élményt. Mert ő lemondott róla a megye, nem kell nekik. Higgyétek el, hogyha a megrendelést teljesít egy szobrász, akkor nagyon sok feltételnek meg kell felelni. Itt semmilyen feltétel nem volt. Csak valami kijöjjön. Úgy nőttek ki a szobrok, mint ahogy nő a virág. És ez az igazi szabadság. Teljesen egy hippi tábor volt, így jártunk ezzel a külön mögött ezzel a szalmavirággal. Nem csak a villányi művésztelephez volt neked között, hanem 74-ben egyik alapítója voltál a Nagyatádi Nemzetközi Faszobrászati Alkotótelepnek is. Igen, ez a Nagyatádi Művésztelep. Az én számra az a döbbenetes, hogy hát több, legalább 20 éve nem jártam itt. Villányban dolgoztam, amikor találkoztam villányban, a Nagyatádi Pártbizottság titkárával, illetve akkor aztán tanácselnök volt. Hanvas Jánosnak hívták. Kiderült, hogy ismerik egymást gyerekkoromból, és mondta, hogy itt Nagyatádon éveken keresztül próbálkoztak egy művésztelep létrehozásával, alkotótelep létrehozásával, de nem sikerült. Itt, ahol most vagyunk, ilyen buzaföldek voltak, és én itt aradtam gyerekként. És emlékeztem, hogy ez egy nagyon szép tájegység. Eljöttem ide, megnéztem ezt a helyet, és mondtam a tanácselnöknek, hogy ez az a hely, ami alkalmas arra, hogy művésztelep legyen. Az alapító okiratba kikötöttük, hogy teljes alkotói szabadságot kell biztosítani a meghívott művészeknek, magyaroknak és nem magyaroknak. Semmiféle politikai vagy szakmai korlátot nem szabad támasztani. És természetesen már az első évben feszültséget keltett ez a művésztelep a szellemiségével. Évről évre többet akartak beleszólni a városi vezetők, hogy kiket hívjunk meg. Én meg évről évre jobban tiltakoztam. Ennek az volt a következménye, hogy 2-3 év múlva egyre
nehezebbé vált a helyzetem. Egyik reggel arra ébredtem, hogy kinéztem a műtermem ablakán, és láttam, hogy egy bokorban guggol egy rendőr, és társul nézi az ablakomat, hogy mit csinálnak. Be akarták bizonyítani, hogy én valamilyen illegális tevékenységet folytatok, ezzel ki tudnak füstölni. De itt voltak szoborrongálások is a telepen. A legkirívóbb eset azért a Power Gyulai állampénzen ezt rekonstruálták, helyreállították. Szöveges táblákat csinált. Tehát egy tüntető tábla erdő, ezek a táblák a mindeniken volt szöveg. De ilyen pseudo-filozófiai szövegek voltak rajta. De biztonságban képzeld el, hogy elmentem Budapestre a minisztériumba, és leadtam a minisztériumba, hogy nézzék meg, hogy van-e ezzel bármi gond, amit a Pajor Gyula ki akar írni. Elolvastak és mondták, hogy nincs semmi. A minisztérium jóvá hagyta, azért a Gyula megépítette ezt a tüntetőtábla erdőt. Másnap reggel jöttem ki a telepre, és le volt a fürészelve a táblák. A megyei pártitkár idehozott két mellóst, és lefürészeltette a táblákat. És akkor én tiltakoztam, hát tönkre mennek lassan majd ezek a munkák, mindegyiket tönkre fog menni, ahogy az én három szobrom is tönkre ment. Azért még mindig van valami belőle, többeletes. Hát ez megvan még. Nem én voltam a bűvésztelep vezetője, annak volt egy vezetője, én csak instruktor voltam, vagy tanácsadó. De nagyon komolyan vettek egy idő után, hogy éreztem, hogy egyre több ellenszemb vesz körül. Akkorra már tulajdonképpen a kortárs európai szellemiségben gondolkodtam, és nagy, tehát pedig egy távoli Kaposvártól is 50-60 kilométerre lévő egy éppen ébredező somogyi kisváros volt. Tele olyan emberekkel, akiknek kiszerű volt az elképzelése. És nagyon nem tetszett nekik ez a felgyorsult tempó. Egyre többet piszkáltak, és akkor, hogy kipiszkáltak ebből a tanácsadói státuszból, ami nem egy állás volt, nem kaptam érte a fizetést. Aztán egy-két év után a dolog odafajult, hogy a megyei rendőrkapitány megüzente, hogy vagy eltűnök, vagy ki fogna füstölni. Akkor mondtam, hogy jó, hát füstölj neki, legalább leszek is botlány, nem fogom hagyni magam. És akkor eljött a városi tanács elnöke, és azt mondta, hogy hát a hugód itt le akar települni. Ha elmész anélkül, hogy botrányt csinálsz, már tudták, hogy botrányt azok csinálni. Ha elmész botrányt anélkül, akkor a hugódnak adunk egy lakást. És mondta, hát ha a hugódnak adtok egy lakást, akkor már is eltűnök. Hát az a hugom nagyon fontos nekem. És akkor eljöttem Pécsre, elmentem a városházán a legkonzervatívabb kulturális vezetőhöz, és mondtam neki, hogy hát ez van, hogy nekem el kell menekülnem Somogyból, Ajtádról. Hát mivel dolgoztam Villányban már 2-3 alkalommal, fogadjatok be nekem, mindez is hova fogadtok be, egy istállóba, egy pajtába, bárhova, csak fogadjatok be, el kell jönnöm. Azt mondta a Csorba Tivadar, hogy hát az a hülyék ezek a somogyiak. Hát egy művésznél nem azt kell nézni, hogy mit mond. Mondtad, amit akarsz, engem nem érdekel. Mit csinál? És te jó művész vagy. Persze, hogy befogadunk. Kapsz egy lakást, nem egy istállat vagy egy pajtát, adunk neked egy lakást. Visszajöttem egy hét múlva, beültünk egy autóba, és elmentünk István laknára, éppen megörült egy pedagógus lakás, kerttel, és mondta Csorba Tivadar, ezt neked adjuk, ha ide jössz Pécsre. És így költöztem Pécsre. Nem emlékeztem erre, hogy ez ilyen. Emlékeztem egy szobor, egy nagy munkára, nagy rengeteg kőre, de itt fantasztikus élmény. Mikor jártál itt Szigetváron utoljára, hát itt a vártövében? 6 évvel ezelőtt. Sokat betegeskedtem. Kórházba töltöttem az időm nagy részét. De nagy öröm most ezt látni. Volt egy elképzelésem, hogy itt nekem azt kell megmutatni, és a szobor erről szóljon, hogy itt történt valami nagy jelentőségű történelmi esemény ebben a várban. Akkor még nem láttam. Most már látom, hogy
A szobor erről szól, hogy itt valami hatalmas tektonikai léptékű esemény történt. Mintha itt föltört volna a földből egy hatalmas erő, és megmozgatta volna körbe a tájat. Én azt mondom, hogy el fogtok képelni, ha ide rájöttök, és így járjátok körbe. Na nézzük. Szóval itt lehet érezni, hogy micsoda erők mozognak itt. Őletes erő van, Laci, nézd meg. Szóval micsoda téri mozgás van itt, fantasztikus. Én nagyon régen láttam. Közben majdnem meghaltam, de élek még, hála a jó Isten. Hát sokszor lásd még ezt a szobát. Sokszor lássam még. Jó napot kívánok, jó napot kívánok. Várnagy vagyok, és csak azt szerettem volna elmondani művész úrnak, hogy nem tudom mennyire hallott róla, de a szigetvári fiatalok megszerették az ön szobrát, átértelmezték egy kicsit ugyanaz értelmét a műalkotásnak, hát nekik a tetsziket jelenti ez a szobor. Nagyon jó hallani. Bevallom, hogy volt bennem egy kis szorongás, hogy az emberek befogadják. Hát ennél nagyobb öröm nincs, mint tudni azt, hogy befogadják a szobrot, amit az ember csinál. Úgy kértem Pécsváradra, hogy a nagyon jóban voltam a pécsi városi vezetőkkel, a főedzővel, és egy nagyon kedves, szép asszony volt. És egyszer nála jártam, és azt mondta, hogy István, féljen ide, hát nem akarom az ördögöt a Farapesten, de hát maga már nagyon koros, van családja. Az a baj, ha magában valami történik, a családját ki fogjuk tenni ebből a műtelmes lakásból, mert a szolgálati lakás, minisztériumi szolgálati lakás. Megijedtem, és akkor összeszedtem az összes pénzt, ami összeszedhető volt, megvettem fel a bankkölcsönt, és akkor megtaláltam ezt a házat. Ez egy szép ház, látjátok, hát itt vagyunk. Ennek egyedül fogyatékosság az, hogy közben elkopott a családom, egyedül maradtam. És itt élek ebben a szép nagy házban, és ebben a szép nagy kertben egyedül. Ami hülyeség. Sokszor mondták a barátaimban, add el ezt a szép házat, és költöz egy kisebbbe. Öreg vagyok már hozzá. Ugye a válást említetted, de ráadásul még egy súlyos betegségen is átestél. Hát nem is átestem, mert átjutottam rajta nagyon nagy szerencsével, ismét biztos, hogy benne egy a gondviselés segítségével. De hát létezem. 84 éves vagyok, hát azért ez nem akármi. Hát nem csak úgy létezel, hanem tulajdonképpen te továbbra is állandóan valamifajta belső késztetést érzel arra, hogy megújulj, másfelé vedd az irányt, mint korábban, hogy kortárs tudj maradni. A megújulásnak az a magyarázata, hogy én sokáig tanítottam, és csodálatos volt találkozni a fiatal emberekkel. Fantasztikus volt. Látni, hogy ahogyan, ugye, már miből áll az egyetemen, a művészeti egyetemen a tanítás. Abból áll, hogy az ember pontosan tudja, hogy oda kell egy fiatal ember, vagy egy, vagy kettő, vagy nyolc, hogy ő bennük benne van a lehetőség arra, hogy Leonardok legyenek. Annyi a dolga a tanárnak, hogy segítsen, hogy kijöjjön, meg felszabaduljon a bennük lévő kapacitás. Bábaként. Nem tanítani kell a képzőművészeti egyetemben, bábaként kell működni, igen. Ha elhagyjuk az anyagot, akkor csak a kép marad. Most én tulajdonképpen ebbe a kalandba bocsátkoztam bele a fiatalok hatására. És azt mondtam, hogy ha azt akarom, hogy a szobor azt mondja el, amit én szeretnék, hogy elmondja, akkor el kell hagyni az anyagokat, mert azok beleszólnak. A semmit kell megformálni, hát a gipsz az semmi. És akkor, mikor rájöttem, hogy még szint is akarok használni, akkor végképp az derült ki, hogy ez tulajdonképpen a semmi befestve. Nagyon szép színre. Hát Gyurkovics Tibor nem véletlenül mondta a torzóidról, hogy ezek valójában nem is torzók, hanem önálló egyedi alkotások, amelyekből erotika árad. Nem torzok, szerintem sem. És ugye erotika árad belőle, én ebben nincs semmiféle rossz szándék, ez egész életemben foglalkoztatott a másik nem szépsége. Nagyon komolyan foglalkoztatott, szinte kizárólag nőnemű modellekre kezdtem szobrokat, néhány non-figuratív szobrot kivéve. Mostanság Kosztolányi után szabadon színes szobrokról álmodsz. Igen.
az a helyzet, hogy sokat vagyok együtt ezekkel a csodálatos fiatalokkal, hogy megfertőződtem, tehát próbáltam utána kullogni. 20. század alapvetése, képzőművészeti alapvetése az volt, hogy a nyelvet kell felszabadítani, az előadás nyelvét, és a nyelv megteremti az adekvát tartalmakat, a gondolatot. És ezek a fiatalok, akikkel együtt dolgozom, ezek a dolgot megfordították. És azt mondták, hogy a gondolat az a legfontosabb, és a gondolat majd megszorol valamilyen módon életművemben, mert meghatározza a nemes anyag, a kő, a fa és a bronz. És akkor rá kellett jönnöm arra, hogy ezeket a nemes anyagokat el kell hagynom, tudnék maguk az anyagok, a fa, a kő és a bronz tartalmaz közlendőt. Azért áttértem erre a másik útra, hogy ne, az anyag ne szóljon bele a munkámba, csak a gondolat. És egyre jobban foglalkoztam már régóta a szín, és végül is eljutottam ide, ahol jutottam. A színnek a szobron különös jelentősége van. Úgy működik, mint a negyedik dimenzió, mint az idő dimenziója. Ha reggel felülök és nem érzem jól magam, mert ugye beteg vagyok, és néha nem érzem jól magam, akkor rögtön lemenekülök a műterembe, mert itt érzem magam otthon, a szobrok között, meg a gondolataim között. Ezekből a színes szobraikból egyébként 2014-ben a Pécsi Galériában nyílt egy kiállítás, Randevú címmel. Igen. Miért Randevú a címmel? Azért Randevú, mert erotikusak. Azt gondoltam, hogy leginkább ezt közelíti meg azt az alapállást, amilyen alapállásból én csináltam ezeket a szobrokat. Amilyen alapállásból körítettem ezeket a nőkhöz. Nagyon szép nők voltak ezek. Az előbb vetted észre az egyik lányt, akinek a fényképei itt vannak a gondolom. Nagyon szép lányok voltak. Én speciál ahhoz a fajta képkészítőhez tartozom, akinek a fundamentuma a saját személyisége, a saját individuális tudása. Hát ugye nekem is van kulturális műveltségem is, hát arra támaszkodni kell, mert se nincs. Hát az a szakma. Ez a képkészítési technika, ez szuper individuumot tételez fel, ami nagyon szeretném hangsúlyozni, nem azt jelenti, hogy egy csak önmagába foglalkozó, önmagába tetszelgő ember tételez fel, mert az egyik oldala az emberi létezésnek, hogy az ember a közösség tagja és illeszkedik a közösséget valamilyen módon. Másik oldala meg, ami folyik a műteremben. Én nem szívesen csinálnak megrendeléseket, ami engem foglalkoztat, és most már betölti az életemet, amíg élek, hogy a végére járjak annak, amit kigondoltam, amit sejtek, nem kigondoltam, nem lehet kigondolni, sejtek, hogy mi az a gondolkodási metódus, mi az a érzelmi metódus, amit ha végig gondolok, és manuálisan meg is valósítok, akkor én befejezek egy gondolatsort, a végére érek egy gondolatsornak. Megvalósulatlan nagyméretű szobor terveid miatt nem érzed torzónak az életművedet? Egyáltalán van befejezett életmű? Én nekem most az a tervem, az a elképzelésem, és hát ugye megsegített a Jóisten meg az orvosom, hogy élek, vagy orvosaim, hogy élek még, hogy én megpróbálom befejezni az életművet. Azért úgy értem, hogy odáig eljutottam már a saját utamon, hogy kezdek tisztán beszélni. Én igyekszem tisztán beszélni, és nagyon szeretném, ha azokban az években, amíg élek, ki tudnám mondani az utolsó mondatot is. Most meg a tetjét. Én évek óta nem láttam ezt a szobrot, és messze nincs, ez egy jó szobor, nagyon jó szobor. Az a története, hogy itt a tetje vendéglőben ebédeltek, amikor a kultúrás főváros a zsűrije itt volt Pécsett, itt állt ez a szobor, amelyik azért állt itt, mert volt egy kiállítás, és ez itt maradt, nem tudtam hova vinni. És valamik fószereket kijött, mondta, hogy hát Pécs fog nyerni, mert nem csak ígér egy jó szobrot, hanem ott áll a jó szobor. Csak ez az én tulajdonom volt. Aztán teltek, múltak az évek,
És jött a Pápa Zsolt, a harmadik polgármester, és most már ő rendezte, tehát már a város tulajdona, ugye megbillent, és fönnáll az a veszély, hogy ráesik valakire. Ezzel el kell egy beton alapot tenni, ha itt marad. Szerintem nem tudják eldönteni, hogy itt marad-e vagy nem. Én azt szeretném, hogy itt maradjon, mert valami szép helyen van. Készült szakompak, körülbelül 26 variáció, ebből néhány ilyen nagyméretű, mint ez is. Ez úgy készült, ez a síremlék, hogy ugye nekem a működtelati nagyon jó barátom volt, és néhány nappal a halála előtt telefonon beszéltünk, és mondta, hogy menjek be hozzá a kórházba, mire rászánta magam már nem élt. A felesége, a 20 mara kért meg, akkor én már beteg voltam, és két hétig kórházban voltam, talán kiengedtek, és akkor faragtam a követ. Tartott körülbelül 7-8 hónapig, amíg elkészült. De nekem meglepetés, ez olyan állapotban így meg tudtam csinálni. Maga a motívum, az általán sokszor használt motívum, ez a imára kulcsot kéz motívum. Ez is az egy imára kulcsot kéznek a belső része, illik a temetőbe is, és illik a Bükkölti Lacihoz is. Hogy milyen értékű az az életben, amit létrehoztak, azt én nem tudom megítélni. Bennem most öregkoromban nem maradt már csak a kétségek. Én tudom a szakmát, van is hitelesítésem, de a lelkemben csak kétségek vannak. Ennek ellenére azt mondom, hogy betöltöttem azt, amire engem a teremtő kijelölt. Biztos sok embert bántottam, sok embernek rosszat csináltam. Tehát nem voltam egy gáz nélküli lovas. Ember voltam. Elképesztően gyönyörű kaland a szellemi kaland. A vizuális világ ismeretlen területére tévedni és ott kalandozni, ennél gyönyörű kaland nincs. Ezért csinál az ember szobrot, mert a kalandozás során újabb-újabb felismerései vannak. A szobor tulajdonképpen a megismert valóság demonstrálása. Nem felfedezés, ez csak demonstráció. Ha visszatekintesz ezen a nagy kalandon, az életműveden, akkor mely szobraidra vagy a legbüszkébb? Mely szobraidra szeret a legjobban? Szeretem a legjobban. Hát a legutolsókat, sőt, a születendő szobraimat tartom a legjobbnak, amik majd lesznek. De tudom, ez metaforikus válasz volt, az nem jó válasz. A legjobban szeretem most azt, amit a műtelenben meg fogsz látni, ami most készült ezelőtt 4 nappal. De hát az itt lévő színes szobrokat, ezeket. Mindig is az új kihívások izgattak, az újat kerested. Igen. Antal István írta rólad, nem is olyan régen, idézném. Bencsik István szemében egész életében ott csillog az a kétségekből egyetemesett teremtő természet, amely megőrzött valamit az önfeladásig működő mámoros szerelemből, amely egyébként az énkeresés vadjátéka egyben, az örök újrafogalmazás kényszere és hite, tehát az örök fiatalság. Most így a 85-höz közeledve hogyan, merre tovább? Nincs semmi olyan szándék bennem, hogy változtatni akarok. Inkább ezek a színes szobrokkal, amit létrehoztam, ez a mondat nincs befejezve. Ezt akarom befejezni. Nem tudom, hogy hogyan. Hát halvány sejtésem van, hogy hogyan tudnám befejezni. Az én koromat mindig az a kérdés vetődik fel, hogy hát meddig élek. Az is felvetődik ám, hogy meddig vagyok teljes értékű ember, ugye, mert az öregkornak nagyon nagy veszélye a szenilitás. Az ember elveszti az agyát, a tudását, az identitását. Iszonyatosan irtózom tőle, rettegek tőle. Jobban rettegek ettől, mint a haláltól, sokkal jobban. Tulajdonképpen tükrö tartottál már én, úgyhogy nem is könnyű, nem lesz nekem könnyű feldolgozni a következő hetekben ezt, amit láttam a tükörben, mert ez egy tükör, egy ilyen önvallomásszerű monológ, hát azt
hogy talán nekem ezt fel kell dolgozni. Mert hát én így nem foglalkozom magammal. Hát ez van. És ugye végére értük, Laci, a történetnek?